Új lenyomat olvasós, bluetoothos, telefonos applikációval is vezérelhető okos zárbetét, vagy okos zárszerkezet. Hát kérem szépen, ilyen is van már. A kérdés azonban szerintem az, hogy vajon okos dolog-e ilyenre lecserélni a hagyományos kulcsos zárbetétet. Erre a kérdésre is megpróbálok ebben a videóban válaszolni, amellett, hogy megnézzük, hogy ez a Veloc-tól érkezett zárszerkezet mit tud, egyáltalán hogyan működik, milyen minőségű, be fogom szerelni, és működés közben is megnézzük, és hát a végén azt is megpróbálom megválaszolni, hogy vajon kik azok, akiknek megérheti egy ilyen nem olyan nagyon kicsi árát megfizetni. Tartsatok velem ma is! Hogy pontosak legyünk, ez a Veloc Touch EBL61 nevezetű típusa. Egyébként ennek a gyártónak van többféle, ez egy új lenyomatos, de létezik nekik ilyen számkombinációs, számzáras változat is. Megkerestek engem, hogy küldenének egy ilyen zárat, hogyha én megmutatnám a nézőimnek. Én meg tulajdonképpen, mivel magam is kíváncsi vagyok az újdonságokra, ezért írtam nekik, hogy természetesen jöhet, nagyon szívesen kipróbálom én is, mert bevallom, én ilyen cuccal még nem találkoztam. Aztán majd meglátjuk, hogy egyébként azt gondolom-e róla, hogy ez kell nekem vagy sem. Ez ki fog derülni a végére. Na de először is nézzük meg, hogy mit is küldenek a dobozban. Hát ugye itt van maga a zárbetét, és maga ez az elektronikusan vezérelhető új lenyomatolvasós, meg bluetoothos, meg mindenes ilyen kis szerkezet. Ez így egybe van, egy szerkezetet alkot. Majd mindjárt közelebbi képeket is mutatok róla. Egy ilyen normál alakú zárbetét tulajdonképpen a központi egysége az egésznek. Tehát azt ígéri a gyártó, hogy gyakorlatilag ez bármilyen hagyományos zárbetétnek a helyére becsúsztatható, anélkül, hogy fúrni, faragni, bármit roncsolni kellene, hanem egyszerűen csak kiveszed a hagyományos kulcsos zárbetétet, és ezt be lehet tenni a helyére, és úgy, ahogy van, működni fog. Hát ezt is meg fogjuk nézni, mert a bejárati ajtóba be fogom építeni, és a mondás az, hogy ugye, hogyha egy ilyened van, akkor elfelejtheted a kulcsot, nem kell keresgélni, nem kell a sötétben megpróbálni betalálni a kulcslukba, meg ilyenek, hanem új lenyomat, a saját új lenyomatodat rögzítve, illetve összesen akár 100 új lenyomatot rögzítve a készülékbe, azokkal az új lenyomatokkal egy pillanat alatt nyitható az ajtó, és azon kívül meg még alkalmazáson keresztül, meg Airfit kártyával is ezeket majd mutatni fogom. Szóval egyszer ez van a dobozban, ez egy elég súlyos dolog, hiszen ugye hát az zárbetét maga az egy tömör anyagból van. Egyébként így ránézésre teljesen jó minőségű a megmunkálása is, a fémalkatrészeknek, meg maga ez az elektronikát tartalmazó egység is teljesen rendben van. Hozzáteszem, hogy azért ezért az árért el is várnám, ugyanis ez a mostani átszámított áron olyan 80 000 forintos nagyságrend. Jó, a honlapjukon, ja, berakom a videó leírásába a linkjét, ott meg tudjátok nézni, a honlapjukon, ahonnan meg lehet tőlük közvetlenül rendelni, ott mindig van ilyen állandó akció, tehát valójában az igazi ára nem 80, hanem inkább ilyen 60-70 000 között van, meg még kuponkódot is lehet rátalálni, meg ilyesmi, de akkor is egy legalább 60 000 forintos nagyságrendről beszélünk, szóval ettől azért elvárom, hogy legyen is minden szempontból jó minőségű, de ez ránézésre teljesen rendben van, és akkor ezen kívül maga a zárszerkezeten kívül van még néhány cucc a dobozban. Ugye van egy használati útmutató hozzá, ez magyarul sajnos nincs, de angol, német, olasz, meg francia, nem tudom, ilyen nyelveken. Nem egy bonyolult dolog, úgyhogy
meg hát igazából manapság már angolból a Google fordítóval bármit le tudsz fordítani, úgyhogy ez szerintem nem akadály, hogy nincs magyarul, van hozzá. Ugye hát ez az új lenyomatolvasós rész, ez az ajtón kívülre kerül, és belülre pedig egy ilyen teljesen tömör, baromi nehéz, ez szerintem legalább 20 deka van ez a tömör fém ilyen forgatógomb, belülre pedig ez kerül, ugye belülről nem kell kulcs, hanem egy ilyen forgatógombbal lehet nyitni, zárni, és akkor ezen kívül meg még van egy ilyen rozsdamentes acéllemezből préselt kis szerszám, ez majd a beszerelésnél fog kelleni az egyik munkafolyamathoz, és ezen kívül van még egy ilyen kis dobozka, amiben mindenféle csavarok, meg apró alkatrészek vannak, és ebben van ez a 3 ilyen Airfid kártyácska is, amit így a kulcstartódra, vagy mit tudom én mire, a telefonra, vagy bármire rá lehet bigyeszteni, és akkor gyakorlatilag új lenyomatolvasás nélkül magával ennek a kis kártyának az érintésével is nyitható. A készülék 3 ilyet adnak hozzá, de azt hiszem talán 10-et tud kezelni, hogy ilyet pluszba lehet tőlük rendelni. Meg a dobozkában vannak még a szükséges egy ilyen kis csillagfejű csavarhúzó, meg egy kis imbuszkulcs, meg néhány csavar, amelyek az összeszereléshez, illetve a beszereléshez szükségesek. Nekem az is egyébként tetszik. Amúgy ez lényegtelen apróság, de általában szerintem azért a gyártónak a hozzáállását, vagy ugye az általános minőséget mutatja, hogy az ilyen kis mellékes apróságok is milyen minőségben vannak elkészítve, és az, hogy ez itt benne van így szépen egy ilyen kis jó minőségű kis dobozkába, így szépen, nekem az is azt sugallja, hogy ez így és akkor itt a dobozban itt van a helye, ez egy ilyen átgondolt, nem egy ilyen légből kapott kínai termék, hanem ez már így, hogy mondjam, na, szóval így minőséget sugallnak ezek az apróságok is, úgyhogy ilyen szempontból szerintem teljesen rendben van a dolog. Na és hogy mit tud? Van hozzá egy telefonos alkalmazás, amit le lehet tölteni, és akkor azzal is lehet vezérelni. Ez a telefonnal Bluetooth kapcsolatot tud létesíteni, és a Bluetooth-on keresztül az alkalmazásban lévő gombra nyomva is lehet nyitni és zárni is az ajtót ezáltal. Az igaz, hogy ez a Bluetooth távolságnak megfelelő, tehát mit tudom én, egy 5-10 méteren belül kell legyél az árhoz, hogy ez működjön, és ezen kívül még egészen távolról, bárhonnan a világból is lehet működtetni az alkalmazáson keresztül az árat, de ahhoz sajnos már kell egy Wi-Fi modul, ami külön egy kis fekete kis dobozka, ami a háznak a Wi-Fi hálózatára csatlakozik, és ő pedig Bluetooth-szal kommunikál a készülékkel, és te pedig bárhonnan a világból a telefonoddal, az applikáción keresztül, a neten keresztül tudod vezérelni az árat, tehát hogyha nem vagy otthon, de olyan vendéged érkezik, akit mondjuk be akarsz engedni, akkor azt a távolból megteheted, sőt, ez a szerkezet azt is folyamatosan regisztrálja, és a Wi-Fi-n keresztül küldi a telefonra, hogy pontosan mikor és kik, melyik új lenyomattal nyitották, illetve zárták az ajtót, tehát még így nyomon is lehet követni a kibemászkálást az épületbe, de ahogy mondtam, ehhez szükséges van még plusz egy Wi-Fi modulra, ami még egy olyan körülbelül 100 eurós összeg, és azt nekem nem küldte a gyártó tesztre, csak magát ezt a készüléket, úgyhogy én ezeket a távoli Wi-Fi-s funkciókat nem fogom tudni bemutatni, sajnos, mert egyébként szerintem ez jelentősen hozzájárul ahhoz, hogy ez az ár valakinek megérhesse, ezek a távoli funkciók. Na, mondom, ezeket nem tudom bemutatni, mert ezt a Wi-Fi modult nekem nem küldte el a gyártó, csak magát az árat, de egy ilyennel pluszban ilyen távoli funkciókat is tud.
Na és egyébként a biztonságosságáról, hogy ugye egyáltalán mit bír ez a dolog. A gyártó azt írja, hogy egyrészt -25 és +60 fok között működik, tehát tulajdonképpen a mérsékelt éghajlati övön használható, nem fog tönkre menni. IP65-ös vízállóságú szerintük, hát ez nem tudom pontosan mit jelent, de szerintem ez maximum a fröccsenő víz lehet, mert olyan például a cucc, hogy elemekkel 3 darab ilyen AAA jelű kicsi elemmel működik, itt van ez az elemtartó készülék, és az ide így bele van csak tolva, de itt körülötte nincsen vízszigetelés, ilyen gumitömítés, meg semmi, tehát hogy azt el tudom képzelni, hogyha egy ilyen rácsapódó esőpermet éri, attól nem lesz semmi baja, de az biztos, hogy víz alá merítve, vagy ilyen nagyon súlyos esőben ez nem működne. Egyébként valami utalás van is a honlapjukon arra, hogy olyan ajtóknál érdemes vagy szabad alkalmazni, amik vagy beltéren vannak, vagy pedig legalább ilyen előtető van fölöttük. Hát így ránézésre ezt én is így gondolnám, hogy így a brutál közvetlen esőnek azért nem biztos, hogy ki kellene tenni, de egyébként teljesen jó minőségű az összeszerelése. Ja, meg még azt is mondja a gyártó, hogy 30 000 voltig bírja az áramütést is, tehát hogy nem lehet úgy tönkre tenni, hogy jön a betörő, és akkor valami megpöcköli valami aksival, vagy nem tudom mivel, és akkor attól ez így jól elfüstöl, és akkor már is be lehet jutni. Az a helyzet, hogyha az elektronikája tönkre megy, akkor a zár maga zárva fog maradni, tehát nem lehet úgy tönkretenni, hogy magát ezt valamivel megpróbálják megbirizgálni, és akkor attól kinyílik, hanem hogyha ez elromlik, vagy lemerül, vagy bázik, vagy bármi történik vele, akkor a zár zárva marad. Az más kérdés, hogy akkor utána lehet egy ilyen kérdés, hogy akkor ugye hogyan nyitott ki. Hát ugye egyrészt belülről nyitható lesz akkor is a forgatógombbal minden további nélkül. Egyébként meg, hogyha lemerül az elem, akkor van hozzá még egy ilyen úgymond vészmegoldásként itt a hátulján egy USB-C csatlakozó, és akkor egy powerbanket rádugva azzal is el lehet látni árammal, és akkor ki lehet nyitni addig, és akkor utána meg tudsz majd benne elemet cserélni, szóval ilyen vészmegoldása is vannak, és egyébként maga a mechanikus része, az pedig egy masszív, ugyanolyan zárbetét, mint egy bármelyik másik jó minőségű zárbetét, tehát ilyen szempontból pedig nem kevésbé biztonságos, mint egy, szerintem legalábbis így ránézésre, mint egy bármilyen normális minőségű zárbetét, úgyhogy én ezen nem aggódnék. Hozzáteszem, hogy azt is mindig figyelembe kell venni, hogy az ajtózárak azok soha nem arra vannak, hogy végtelenségig visszatartsanak egy betörőt. Az ajtózár arra van, hogy ne lehessen csak úgy ellenállás nélkül behatolni egy lakásba, de hogyha valaki igazán be akar, akkor úgy is be fog tudni, mert vagy valamilyen módon a hagyományos kulcsos zárat is feltöri, vagy leginkább nem a zárat fogja feltörni, hanem egyszerűen beveri az ablakot egy téglával, és ott be fog mászni, és akkor onnantól kezdve meg tök mindegy, hogy milyen zárad van. Úgyhogy én azt gondolom amúgy is, hogy ezen a zárkérdésen olyan igazán nagyon nem érdemes túlaggódni. Most pedig beszerelem a bejárati ajtóba, gyertek ti is. Ide a bejárati ajtónak a hagyományos kulcsos zárbetétje helyére fogom beszerelni. Itt van benne egy ilyen normális zárbetét, ennek a helyére jön ez. Hát először ugye ki kell szerelni az eredeti zárbetétet. Ezt úgy tudod megtenni, hogyha kinyitod az ajtót. Itt az ajtó élénél középen mindig van egy csavar, ami rögzíti a zárbetétet, és ennek a kivételével lehet utána a zárbetétet eltávolítani, méghozzá úgy, hogy a kulccsal nyitott állapotba kell fordítani, és úgy lehet kihúzni a helyéről.
Tehát az egyébként látszik amúgy, hogy ugye a régi zárbetét az sokkal hosszabb, mint ez. Ez nem fogja végigérni, tehát ez szerintem azért ilyen szempontból nem olyan előnyös, hogy itt nem fogja teljesen végigérni a lyukat, de hát ugye akkor nem lenne univerzális a méret, ugyanis erre azt írja a gyártó, hogy ez 50 és 70 mm közötti ajtóvastagságokhoz jó, és van a készletben még ide plusz egy ilyen 30 mm-es ilyen toldórész, amit egy csavarral ide lehet rögzíteni a végébe, és úgy akár egészen 10 cm széles ajtólapokig ez működhet, de ugye ehhez az kell, hogy maga a zárbetét része olyan rövid legyen, hogy ilyen univerzális tudjon lenni, hogy az elférjen az 50 millis ajtóba, és akkor onnantól kezdve ez a része, meg itt ez a része, látod, ez menetes, ezek állíthatóak, és így a forgatógombnak, meg ennek az elektronikának a távolsága változtatható. Ez azzal jár, hogy maga a zárbetét az a legtöbb ajtóba nem fog teljesen végigérni, de ettől függetlenül magát a funkcióját, azt, hogy működtesse magát az ajtózárat, azt be tudja tölteni kifogástalanul. Na és akkor ezt így átdugjuk. Na, mondom, átdugjuk. Hogy? És akkor ugye úgy kell becélozni, hogy itt ezen a zárbetéten lévő lyuk, ez pont ott legyen, ahol ugye itt ez a csavarhely, hiszen ugyanaz az előző zárbetétből kivett csavar az ebbe is jó, ez egy szabványos, nem tudom én hány milliméteres szabványmenet, az ugyanez a csavar fogja tartani. Tehát úgy kell itt bedugni, hogy ez pont itt álljon ugyanígy. Ide a belső oldalra már rá is lehet rakni ezt a forgatógombot, és akkor itt egyébként itt vannak ilyen furatok, amiben a rögzítő csavar tud illeszkedni, tehát annyira kell betolni, hogy itt pont megfelelően álljon, és akkor ezzel a kis imbuszos csavarral, meg a hozzáadott kis kulccsal ezt a forgatógombot lehet rögzíteni a helyén. Na és most jön a külső egységnek a távolságának a beállítása. Ehhez való ez a kis szerszám, ami volt a csomagban. Itt belül van egy ilyen hatlapfejű anya, aminek az elforgatásával, nézd, most mutatom, most így, hogyha errefelé forgatom, akkor kifelé jön, látod, tehát itt nő a távolság, hogyha a másik irányba forgatom, akkor pedig befelé megy ezen a meneten, tehát így teljesen be lehet húzni idáig az ajtóig, és akkor így itt a helyén jól fog állni, így. És ezek után kell beletennünk elemet, hogy működni tudjon a dolog. Az elemtartó része az itt van az alján, ezt így elhúzva így ki lehet venni, így. És akkor ebbe megy bele a 3 darab ilyen a méretű elem. Egyébként azt írja a gyártó, hogy körülbelül 8000 nyitást bír, akár 8000 nyitást bír egy garnitúra elemmel, tehát nem kell azon aggódni, hogy nagyon hamar kifogy, és ráadásul, majd azt mutatom, van egy kis kijelzője is a készüléknek, ahol mutatja, hogy az elemek töltöttsége milyen állapotban van, tehát időben lehet őket cserélni. Most először ide még kell tennünk egy kis csavart, amivel rögzítjük
a motornak a helyzetét, mert az, ugye ahogy itt az előbb ezt bejebb tekertük, ez itt el tud csúszni ezen a tartományon belül, és akkor egy kis csavarral ez egyébként hozzá van, ez is a készletben egy ilyen kis csavarhúzó, hogy most az elemtartó vissza a helyére. És akkor itt hátul ezt is egy kis csavarral szintén rögzíteni lehet, és most már valamit pittyent is, tehát nyilván most már, ahogy kap áramot, elkezdett működni. Mindjárt nézzük is, hogy mi a helyzet. Na. Itt a kijelzőn mutatja is, hogy áram alatt van, és egyébként első körben el kell menteni bele egy új lenyomatot, az lesz utána az ilyen legfőbb mindenható új lenyomat, azt úgy kell megtenni, hogy ezt a gombot 5 másodpercig nyomva tartani, és utána kétszer hozzáérinteni az új lenyomatot, és akkor azt megjegyzi elmentés, az lesz utána az admin új lenyomat, akinek aztán minden jogosultsága lesz utána a kezeléshez, és az admin új lenyomattal lehet hozzáadni új lenyomatokat is, az összes családtagét, vagy bárkiét, akit be akarsz engedni. Nekik viszont utána olyan jogosultságuk nem lesz, hogy programozzák is, vagy új lenyomatokat adjanak hozzá, hanem ők csak majd az árat nyitni, meg zárni fogják tudni. Na, és itt van a hozzávaló applikáció, ezt a Google Play áruházból le lehet tölteni, de nyilvánvalóan Apple készülékekkel is kompatibilis, legalábbis én úgy tudom. Én ezt az applikációt már letöltöttem, és akkor úgy lehet párosítani az árral, hogy annak itt a hátulján van egy QR kód, azt be kell olvasni az applikációval, és akkor onnantól kezdve az adott illetve és belül még magán a zárbetéten van egy számkód, azt is be kell ütni, tehát nem lehet nyilván az, hogyha csak a QR kódot kellene beolvasni, akkor azt bárki tudná az applikációjához csatlakoztatni, de belül van még egy számkód magán a zárbetétnek az oldalára gravírozva, és azt is be kell adni, és csak akkor működik az applikációval, tehát ez is a biztonságot szolgálja, hogy egyszerűen akárki nem tud applikációs hozzáférést szerezni hozzá, csak aki a zárbetét belsejéről le tudja olvasni a kódot, de hát azt meg csak ugye a beszerelés előtt tudod leolvasni, mert utána nem lehet már hozzáférni, hiszen csak nyitott ajtóval lehet neki szerelni a zárbetétet. Na a lényeg, hogy innentől kezdve itt az applikációban is lehet nyitni, zárni, azt mondja Searching Device, Connecting, Unlock Successful, tehát most kinyitotta, és ugyanígy be is lehet vele zárni, illetve az új lenyomat használatával is. És akkor ezen kívül itt látod az alkalmazásban vannak még különböző funkciók, ugye ilyen AirFit kártyát is hozzá lehet adni, azt mindjárt megmutatom, vagy kitörölni, ha már nem akarod, hogy egy kártyának hozzáférése legyen hozzá, lehet hozzá ugye kitörölni új lenyomatot, hozzáadni új lenyomatot. Itt, amikor nyitják, zárják az árat, és a telefon ilyen Bluetooth hatótávolságon belül van, akkor a nyitásról és a zárásról az applikáción belül ilyen push üzenetet is küld, és akkor azt itt meg lehet tekinteni a historyban, hogy mikor voltak nyitások és zárások, ezek, amiket most csináltam az előbb. Hogyha meg ugye, amit mondtam, van Wi-Fi boxot hozzá, akkor ezt távolból is a neten keresztül is meg tudja tenni. Itt van egyébként annak egy külön ikonja, hát sajnos nekem olyat nem küldtek. Na, és a zárás pedig annyi, hogy becsukod az ajtót, és akkor nyomni kell egy új lenyomatot, akkor kiírja, hogy lock, és akkor ilyenkor a gomb elfordításával be lehet zárni az ajtót. Látszik, hogy nem is nyitható a kilincs, most zárva van, és ugyanígy a gomb egyszer, akkor feléled, és hallatszik, hogy pöttyent egyet. Most a gomb elfordításával ilyenkor lehet nyitni,
és nyílik az ajtó. Tehát most a gomb elfordításával bezártam, és ilyenkor kell várni egy kicsit, most megint csippant egyet, most viszont elvette a kapcsolatot a zárbetét és a forgatógomb között, most zárva van a kilincs, nem nyílik, és most viszont hiába forgatom a gombot, az nem nyitja az ajtót, mert ilyenkor azt csinálja, van benne egy kis motor, ami ilyenkor megszünteti a kapcsolatot a forgatógomb és a zárbetétnek a nyelve között, és akkor ilyenkor hiába forgatod, nem nyílik, hanem rányomsz, új lenyomat, most megint pittyent egyet, és a motor egy kicsit dolgozott, és most viszont a forgatógombbal nyithatóvá vált a zárbetét. Szóval tulajdonképpen ennyi a történet, ilyen egyszerűen működik, és látható, hogy tényleg működik. Igazából szerintem nem is néz ki rosszul. És belülről pedig a forgatógombbal, függetlenül attól, hogy kívül nyitott vagy zárt, vagy milyen állapotban van a digitális része, ezzel pedig mindig lehet zárni. Most bezártam, és most pedig kinyitottam, ezzel mindig lehet nyitni és zárni, függetlenül attól, hogy az kívül mit csinál, mert ez viszont mindig fizikai kapcsolatban van az zárbetétnek a nyelvével. Ja, még itt rajta van a védőfólia, azt majd mindjárt leszedem. És az ilyen AirFeed kártyákat pedig szintén itt az alkalmazásban lehet hozzáadni, mert ezen is van egy QR kód, hogyha azt mondod, hogy add tehát kártya hozzáadása, akkor be kell olvastatni a kártyán lévő QR kódot, és akkor onnantól kezdve magával a kártyával is lehet, ugyanúgy, mintha új lenyomatot használnál, azzal is lehet nyitni vagy zárni az árat. Ez szerintem olyanoknak lehet alkalmas, akinek az új lenyomatát nem akarod bevinni, mert mondjuk egy ilyen átmeneti vendég, akinek akarsz bejárást biztosítani mondjuk néhány napra, vagy egy átmeneti időre, és akkor addig tudsz neki adni egy kártyát. Na és végül valamiféle konklúzió vagy összefoglalás. Egyébként itt van a pad, amit múltkor készítettem, azóta már többször használtuk, nagyon elégedett vagyok vele. A készítés folyamatáról van egy kétrészes videó, itt meg tudod nézni. Ahogy már mondtam a videó elején, berakom a linkjét a videónak a leírásába, hogyha esetleg valamit kihagytam volna, vagy valami információt én nem mondtam el, akkor ott meg tudod találni. És hogy megéri-e, hát hogy neked megéri-e, azt nyilván én nem tudom eldönteni. Én úgy vagyok vele, hogy tulajdonképpen jó, érdekes, hogy már ilyet is tud a modern technológia, de a számomra ezek az okos előnyök, amit ez a készülék tud biztosítani, ahhoz képest, hogy egyszerűen előveszem a zsebemből a kulcsot, bedugom és kinyitom, hát aztán számomra nem éri meg ezt a plusz többletet, de el tudom képzelni, hogy vannak emberek, akiknek a számára ezek az előnyök, hogy például nyomon tudják követni, hogy melyik családtag mikor, hánykor, hányszor jött, ment, akármi, például azt is meg tudod vele nézni, hogy mondjuk a gyerek mikor ért haza, vagy ilyenek. Ezek miatt el tudom képzelni, hogy van, akinek megéri. Arra például ez a készülék nem jó, hogy mondjuk egy Airbnb lakáskiadásnál használd, mert az új lenyomatot a távolból nem lehet plusz új lenyomatot hozzáadni, hanem csak úgy, hogyha te, mint adminisztrátor, meg az, akinek az új lenyomatát hozzá akarod adni, az is ott van a helyszínen. De ugyanennek a gyártónak van olyan terméke is, ami viszont ilyen számkombinációs számzárás, és az viszont például akár erre is használható lehet, hogy a bérbevevőnek SMS-be, vagy e-mailbe, vagy bármibe megírod a számkombinációt, ő azt mondjuk amíg ott van néhány napig, vagy egy hétig tudja használni, és utána az applikációban meg tudod változtatni a számkombinációt, és a következő lakónak meg már egy újat tudsz megadni, tehát az még akár ilyenre is jó lehet, ez az új lenyomatos, ez szerintem erre nem alkalmas, de amúgy egészen sok mindenre jó lehet. Amúgy szerintem sok esetben a képzelet
ted az, ami kibővítheti a használati lehetőségeket. Tehát, hogyha te ezen funkciókba bele tudsz képzelni olyan felhasználásokat, ami nekem nem jutott eszembe, akkor lehet, hogy neked jól lehet. Szóval na, a lényeg az, hogy ez egy szemmel láthatóan jó minőségű cucc, nagyon egyszerű volt telepíteni magát fizikailag az ajtóba az árbetétet is, meg az applikációt is, meg gyakorlatilag minden elsőre működött, és nagyon egyszerűen is működik, tehát teljesen intuitív, nem kell gondolkozni, hogy hogyan működik, hanem oda nyúlsz és pittyen egyet, és nyitva van, megint oda nyúlsz és zárva van, szóval igazából jó minőségű cucc, egyszerűen működik, egyszerű volt beépíteni, nekem körülbelül hogy olyan egy hét alatt jött meg, úgyhogy ja, ennyi. Hát nem nagyon tudok mit hozzáfűzni, okozzár. Ha kell, vegyétek. Hogyha hasznos volt a videó, nyomjatok lájkot, ha nem vagytok még feliratkozva, iratkozzatok fel, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!